Én egy improvizáló ember vagyok, ami már kérdezték riporterek, hogy nem bántam meg, hogy nem végeztem el a zenekadémiát, és nem lettem klasszikus zenész, és azt válaszoltam, hogy nem bántam meg, mert ha elvégeztem volna a zenekadémiát, akkor nem tudnák improvizálni. Mert annyit kell tudni az improvizációról, hogyha 14-től 16 éves korodig nem kezded el, akkor 17 éves korodban nem mered már csinálni. És a kotta, meg a klasszikus zene ezt elveszi tőled, hogy megcsináljad. A tanárok meg nem oktatják, mert a tanárok nem tudnak improvizálni, tehát nem érdekük. Régen nem így volt. Még a 20. század elején se így volt. Mert Doknányi csak úgy vett fel zongoristákat, ha tudott valamit improvizálni. Meg hát minden korban az előadó művészek is tudtak improvizálni, meg a zeneszerzők is tudtak improvizálni. Azért jó improvizáló zenésznek lenni, aki tud improvizálni, az össze tudja hozni a klasszikus zenét, a jazz, mert minden, nem probléma, nem probléma. Tehát én mikor zenét írok, akkor nem probléma. Tudatosan leülök zenét szerezni, de hogy hozzányúlok a zongoráz, vagy valami dalamot megtalálok, akkor az nem úgy, hogy gondolkozom rajta, az rögtön jön egyből. Együttes nevezetű zenekar, akik nagyon híresek voltak ott. A Kovács Gyula egy nagyon jó jazzdobos volt, és a Kovács Andor. És ezek kiszálltak ketten ebből a zenekarból, és akkor Kovács Andor csinált egy zenekart, a Pegét bevette, az akkor 20 éves volt a Pege, én meg 16 éves voltam. És nem tudom, hogy engem mi vett be, mai napig se. És mert nem tudtam még annyira jazzzongorázni, de ügyeskedtem. És ezek az emberek közé bekerültem. Hát kaptam hideget, meleget minden nap, amikor játszottunk. De hát szerintem az a jó, hogyha amikor elkezded a pályádat, az a legjobb, hogyha olyan csapatban vagytok, hogy kezdtétek, és ti vagytok a leggyengébbek. Tehát zenésznek is az a jó, hogyha te vagy a leggyengébb, mert akkor tudsz te tanulni, ugye? Hát, hogy lehet elkezdeni csak úgy. És én 16 éves koromban már az egész ország tudta, hogy ki vagyok. Érdemtelenül. Azért annyira nem szerettem azt a zenét, abár
én ebben a New Age-en belül is, az nem New Age volt, hanem egy szuper romantikus zenét zongoráztam. Amerikai jazzzenészek is mondják, hogy én tulajdonképpen egy új stílust csináltam, egy másféle érzelmes zongorázást, ami addig nem nagyon volt. De valahogy megint azt mondja, hogy jó Isten nem akarta, hogy én annyit turnézzak, meg beleragadjak ebbe a zenébe, mert akkor egy jó pénzzel rendelkező zenész lettem volna, aki elfelejtette a jazzt, és már nem tud úgy jazz zongorázni. Mert akkor csak ezt játszottam volna. Én úgy mondom, hogy ezt is megcsináltam. Mert nem én akartam, ez egy követelmény volt, így vettek meg, így kellettem, megcsináltam.